Köszöntöm iskolán tanulói nevében dolgok között. Ki tudjátok szűrni az eseményekből a fontosakat, s túlteszitek magatokat az apró, lényegtelen, de általában fájó eseteken. Hiszen az élet túlságosan rövid ahhoz, hogy húzamosabb időn át is haragudjunk az emberekre, és mindent elraktározzunk, ami fáj. Nagyon fontosnak ítélem meg az emberek belső tartását, önmagukról való értékítéletüket. Nem könnyű saját magatok cselekedeteinek, tetteinek mérlegelése és elbírálása, de nagyon szükséges, hogy helyesen lássátok az elkövetett, véghez vitt dolgokat, mert aminek látszunk, arról mindenki ítélkezik, de amik vagyunk, arról csupán önmagunk. Az itt eltöltött évek alatt számtalan barátság szövődött, diákszerelmek lobbantak fel. A barátságról, a barátról igazán szépen Shakespeare ad jelentést. Aki valóban barátod, osztani fogja a sorsodat. Ha hús leszel, sírni fog, ha hírasztasz, ő sem alszik el. Kívánom nektek, hogy ilyen barátokat mondjatok magatokénak, akár az eddigiekből, vagy a jövőbeniek legyenek ehhez hasonlóak. Sok olyan dolog van az életben, amit nem elég tudni, hinni kell benne. A hit, a kitartás, az önbizalom olyan részei az emberi jellemnek, amelyek nélkül nem lehet tartalmas igazán az élet. Madame Curie tudós eredményei, tanításai mellett nagy életigasságot hagyott ránk az alábbi mondatokban. Az élet egyikünk számára sem könnyű, de nincs semmi baj, ha az embernek van kitartása és főleg önbizalma. Hinnünk kell, hogy tehetségesek vagyunk valamiben, és hogy ezt a valamit bármi áron is el kell érnünk. Bizonyára vannak olyan ismerőseitek a felnőttek köréből, akiknek az életén már elgondolkodtatok. Talán ilyenkor fontosnak találtátok a szakmai előrehaladását, a családi boldogságát, a kedvező anyagi viszonyait. Mindenki mást ítél meghatározónak egy-egy élet során, de a becsületesség, a tiszta emberi magatartás legyen példa mindegyikőtök előtt, hiszen az mindenközt a legfontosabb, mert nagy igazság van abban, hogy úgy kell élni a jelenben, hogy a jövőben megbánás nélkül gondolhassatok a múltra. Élete folyamán többször adódhat szerencséje az embernek, de ne feledd, szerencsét adhat a sors, de boldogságot nem. Boldogság. Kedves tanáraink, kedves vendégeink, ballagó diáktársaim! 8 év öröme és gondja áll mögöttünk. Egy nehéz 8 évé, aminek most vége van, és melynek kezdetén csivitelők kis adnak. És végül búcsúzom a 7. évfolyamtól, melynek szintén köszönettel tartozunk fáradtságos munkájukért. Sikerekben gazdag továbbtanulást kívánok nekik, és kérem őket, vigyázzanak szeretett iskolánkra, tanárainkra, legalább úgy, ahogy azt mi tettük, hogy jövőre ők is nyugodt szívvel ballaghassanak. Köszönöm. Thank you.
kedves tanáraink, kórustársak és vendégek! Most, hogy visszagondolok az elmúlt évekre, az emlékek teljesen elbolítanak. Lehet, hogy léptünk még bizonytalan, de indulunk, a szépet, a jót akarjuk, és érezzük, hogy hitünknek szárnya van. Vallagási ünnepénk véget ér, kérjük,
8-osaink kezdjék meg az elvonulást.